Egyszer véget ér a lázas ifjúság, egyszer elmúlnak a színes éjszakák, egyszer véget ér az álom, egyszer véget ér a nyár, ami elmúlt, soha nem jön vissza már. Egyszer véget ér a lázas ifjúság, egyszer nélkülünk megy a vonat tovább, és az állomáson állunk, ahol integetni kell, de a búcsúra csak pár ember figyel. Egyszer véget ér a lázas ifjúság, egyszer elmúlnak a színes éjszakák. Sajnos véget ér az álom, sajnos véget ér a nyár, de a szívünk addig új csodára vár. Ezért ne féljünk az újtól, mert az jót hozhat nekünk talán. A Bajor Gizi Színész Múzeumban vagyunk, ami az Országos Színház Történeti Múzeum és Intézet kiállítóhelye. Kötődik sajnos egy tragikus eseményhez, Bajor Gizi halálához, aki 1951. február 12-én halt meg, és pontosan egy évre rá Gobbi Hilda volt az a színésztárs, aki kiharcolta a minisztériumban és mindenféle helyeken, hogy ez a ház megmaradhasson egy emlékhelyként, ami a magyar színház erekjéjét és a magyar színészet múltját mutatja be. 2015-ben ünnepeltük volna Darvas Iván születésének 90. évfordulóját, és ennek az eseménynek az alkalmából nyílt kiállítás a Bajor Gizi Színész Múzeumban. Ez a kiállítás Darvas Iván életét három stációban foglalja össze. Az első stáció az a születését, illetve hát a pályára kerülésétől 1946-tól 1957-ig tart, amikor is börtönbe kerül. A második stáció, röviden összefoglalva, az a börtönévek, illetve a szilencium ideje, ami tart 1957-től 1961-ig. Illetve a harmadik stáció pedig az újra színpadra kerülésétől, a 61-62-től haláláig mutatja be a művész pályafutását. Nagyon sok beszélgetés volt már itt a Bajor Gizi Múzeumban. Most már úgy vagyunk beállítva, hogy minden hónapban van egy legalább, és a közönség is nagyon szereti. Ez olyan, mint a színház. Az élő beszélgetés, vagy az élő előadás szintén soha nem visszatérő pillanatok összessége. A filmet megnézhetjük többször, az mindig ugyanaz, ezek fel bennünk vált ki más-más hatást, attól függ, hogy milyen állapotban vagyunk. A színháznál ez állandó kölcsönhatásban van. Én úgy gondolom, hogy a magyar színjátszásnak Darvas Iván egy olyan intellektuális állócsillaga, amelyik követésre méltó példa mindenféle szempontból, akár erkölcsileg, akár a színpadhoz való hűséget tekintve is. A magyar színház és a múltja az, ami a legkevésbé megőrizhető a többi művészeti ággal szemben. És ezért nagyon fontos feladat, bár manapság nincs nagy keletje, de mi hisszük, hogy ez a misszió, ami a magyar színházi múlt, ezt meg kell őrizni időnként, megemlékezni színészekről, előadásokról, mert ez is a múltunk része, ez is a magyar kultúra múltja, amire építeni lehet a jelent, vagy uram, bocsá, jövőt. Az én személyes jelenlétem már 11 éve pedig az, hogy közönségkapcsolati munkatárs révén, minél több embert, kicsiket, nagyokat, időseket, iskolásokat behívjunk, és mindig egy azon témáról, ezernyi aspektusból meséljünk nekik, ez pedig a színház. Ezért ne féljünk az újtól, mert az jót hozhat nekünk, talán abban van az utolsó remény. Évtizedekig játszottunk ezekkel a csodákkal, velük.
többek között. És hát a Vígszínház akkor Várkonyitól kezdve sokakon máson keresztül, hát az egyik fénykorát élte, és elképesztő társulat volt. Tehát mindig mondom, hogyha három produkció próbált egyszerre, akkor a pályakezdőtől Páger Antal korosztályig csodák ültek mind a három asztalnál, rendezők is minden. Na most a Mrozsek tangó, érdekes módon én Mrozsekkel egyáltalán, ugye most kaptunk aranydiplomát, már én is fog kapni hamarosan, szóval nem vagy te azért olyan fiatal, hogy engem besoroltál az öregekhez, de hát minden. Kossuth díjat is együtt kaptunk, hála jó, és nem kellett vennünk valamelyik kocsmába, mint ahol valaki árulta annak idején az 50-es években. Na mindegy. Az a lényeg, hogy Rozsek, én a 65-ben diplomáztunk, és Kecskemétre kerültem, még talán érdekesség, hogy nem is volt egy szabad pályán, nem is volt szabad szerződési lehetőség, tehát kötelező volt lemenni két évre vidékre, ez egyébként egy isteni dolog volt, mert az, hogy elegánsan statisztáltunk volna ezekben a nagy színházakban még mindenféle szaktudás nélkül, azért nem azonos az, hogy miket lehetett eljátszani. Tehát én a 60-as évek elején ilyen Udvaros Béla rendezővel, Udvaros Dorottya papája, könyvtárakba jártunk ilyen felolvasó színházba. Én először akkor, és ő általa találkoztam a névvel, hogy Mrozsek. És hogy egyáltalán Kaposváron azt hiszem Horváth Jenő, a Horváth Péter színész és író papája, alias Gonosz Horváth, azért Gonosz Horváth, mert isteni rendező volt, de ő találta ki a tájat. Szóval mindegy. És ő csinált először, már nem emlékszem itt. Na, tehát Mrozsek. Na most ebben az óriási szereposztásban, hát hogy elnézést, hát ikonok játszották ezeket a szerepeket, és hát elképp operett sikere volt. Igen. Operett sikere volt. Ez az egyik. A másik, persze a kritika fanyalgott eléggé, de rögtön nem akarok hosszan, de nagyon fontos, hogy igen, hát jó, ez meg elég jó színészek játszák, de hát azért nem elég Mrozseki, és bezzeg a szolnoki előadás, ami remek volt, különben Pál Pisti rendezte, és többek között, és Udvaros Dorottya volt a lány, meg nem tudom mit, a Margita Jági, Fonyó Pista, szóval nagyon jó szerv, és Isten előadás volt, és én láttam, és azt már vendég játszottak Pesten. Ő tényleg remek volt, de én nem állítanék sorrendet a két előadás között, mert mind a kettő más volt természetesen. Na most ez ugye nem annyit ment, mint egy vidéki színházban, tehát nem 15-ször vagy 20-szor, hanem évekig, sőt a halálukat játszottuk, és elképesztő sikere volt. Ehhez kapcsolódó dolog, hogy fanyalgott a kritika. Most már mi élünk, meg Eszenyi Enikő, hál' Istennek, a produkcióból, de ugyanezek a kritikusok egy maroknyi csoportja Pécsen a színházi fesztiválon valamelyik színház által játszott Mrozsek tangó után, és mindig másnap óta megbeszél, és nyilvánosan bocsánatot kért tőlünk 25 év után, vagy 30 év után, és mondtam, hogy majd, ha találkozunk, át fogom adni, de ez volt, ez az egyik. Hogy elképesztő sikere volt. Na most csak ugye a halálok. Milyen érdekesség, soha nem felejtem el, a Vígszínházra jellemző volt, de most ennél a produkciónál maradva, tiszteltük és imádtuk egymást. Tehát azt hiszem, hogy mit tudom én, fél hétre kell bemenni hivatalosan, de Páger volt az első, és mit tudom én, fél hatkor mindenki benn volt. És a Karácsony, és Hildától az Éván át, az Ivánig mindenki, aki fölvállalta a kidüllesztett pocakját és sorolhatnám. És az egyik ilyen előadáson két sztorit mesélek, az egyik vidáma, belőle a vidámabban. Olyan díszlet volt, azt hiszem Szlávik Pista, hogy plafonja volt, magyarul baromi meleg volt. És a Hilda egyik előadáson rosszul lett. És valahogy kihúzta a szünetig, és álltunk ott, hogy mi van, és benn van az orvos, egyszer csak kijött, és azt mondta az orvos, hát, hölgyem és uraim, a művésznőnek se vérnyomása, se pulzusa, semmi nincs. Hát ez egy jó hír volt, már kivágódott az ajtó, azt mondta, menjetek a francba, adjatok valamit inni. És gyönyörűen lejátszotta az előadást. Ez a vicces része. A tragikus része az, hogy mindig együtt voltunk ott, és a kezdésig nem jött ki Éva az öltözőjébe. És csak öltöztetőn jött ki be, és ha színpadon találkoztunk csak vele,
ahol is elmondta, kiráz a hideg, és elsírom magam, ha végig gondolok, ezt, hogy nem igazán működött aznap már a, nem tudom hirtelen melyik keze, de a jó kezével fogta a rossz kezét, és így játszotta végig az előadást, és a tapsnál én álltam mellett, és ott emelt fel a kezét. És körülbelül egy hét múlva meghalt. Na most ez elfelejthetetlen, de azért fantasztikus, mert ők ilyenek, ilyen művészekkel volt szerencsénk évtizedekig játszani, akik ezt életre halálra gondolták. Ugyanúgy betegek voltak, nem volt pénzük, hadd ne soroljam, hogy tábori órára kikapcsolták a telefonját, mert nem tudta kifizetni a telefonszámlát, és még sorolhatnánk rémtörténeteket, és életre halálra komolyan gondolták. És amikor az Éva elment, akkor Margitai Ági is játszotta még a szerepet, a Darvas beteg lett, és akkor a Fonyó Pista is játszotta a szerepet, és akkor a Téri bácsi Váger Antallal előttől nap együtt játszottuk talán ezt az előadást, és másnap elaludt. És akkor vége volt. Hát ennyit talán. De hát most menjünk vissza Vidánba. Bocsánat. Nem, mert tényleg nem csak ez a Hilda konyakjára. Nem csak az, hogy van egy hátul egy kis szoba volt, ahol ott voltak a szülők kártyáztak, mindenki Enikővel volt egy hosszú, unalmas jelenetünk, nagyon rosszak voltunk benne, és utána nagyon sokat beszélgettünk, filozófáltunk, minden, és akkor nekem ki kell rántanom a kis szoba ajtaját, és ott ülnek ők, és kártyáznak. Na most hát mivel ezt rengeteget próbáltuk, itt életi próba volt, és hát a Hilda lehozatta a konyakot, és ezek ott konyakoztak, és nyitott az ajtót, mi a nártól? Soha nem felejtem el, hogy valahol egészen máshol voltak, és annyira jól érezték magukat. Na soha nem felejtem el, hogy a Hilda, igen. Még egy kicsit morbid dolog, ugye ott vala 10 éve vagy 20 éve, nem tudom hány éve ott hagyott Ravattal. És a Kapás azt mondta, mert a kellékes, mit tudom én, egy ilyen NDK plédet tett oda, vagy valami, és azt mondta, ne, hát egy olyan rendes Ravatal legyen. És kiment a temetőbe, és hozott egy frankót. Amin már, és ottan ráültünk, és foltok meg minden, és akkor a hír azt mondta, hát azt mondta, gyerekek, hát ez igazi, Na, úgyhogy volt bőven, és hát azért elég jó előadás volt, ő nem mond igazat. Nem, az előadás jó volt. Nem, hát te voltál főszereplő, hát ne hülyéskedj. Hát ennyi rokon nincsen, hát a jegyüzérek hullára keresték magukat. Na, csak ezzel mondom, hogy nekem az volt, és hát mivel az Iván miatt vagyunk itt főleg, de olyan volt, hogy csak kapkodta a fejemet, és eladás alatt is meglepett, szóval, hogy visszaadott az Ekuszból dolgokat. De, ami de, szenzációs előadás olyan, volt. Olyan zseniálisan csinálta, kifigurázott, hogy én meg még gyorsabb lettem természetesen. Azt nagyon szerettem. Tudna nekünk még az Ekuszról beszélni most? Ja, most már ugrunk egy korát. Igen, ugrunk egyet. Nem, hála Isten. Én nagyon rossz voltam benne, mert nem voltam benne. Hát az Ekusz az... Isteni. Mondom, tulajdonképpen ezekben az eladásokban semmi nem maradt. Maradt egy kicsike kis... De itt hányan látták? Na jó, hála Isten. Na, hát erre elmondok egy kis történetet. Nemrég történt, mert néha napján felszállok autóbuszra, meg passzionban, hogy ráérek, és nem kocsiban, és egy hölgy ült velem szembe, és ott telefonált, és be kellett diktálni a saját adatait, és akkor én meg azt hallottam, és elkezdtem mosolyogni, hogy kénytelen előtte mondani, mikor született, és akkor nézett rám, hogy mosolyogat, minden letette, és akkor ebből kialakult valami kapcsolat, és mondta, hogy amíg élő, el nem felejti az Ekusz. És mondta, nagyon kedves, és én hirtelen nagyon szomorú lettem, mert tudni élik, egy színész addig van, amíg emlékeznek rám, és tulajdonképpen tényleg csak addig, amíg ő él. Mert ő hiába mondja el a keresztgyerekének, hogy én láttam, azt úgyse tudja, mert nem tudja mihez kötni. Tehát tulajdonképpen mégiscsak az van, hogy addig vannak ezek az előadások, akik konkrétan látták. Mert utána, hogy filmen vagy képen, az már nincs. De tulajdonképpen milyen nagyon jól esett, csak mondom, hogy milyen
fájdalmas, és ebből maradt csak egy kis videó, sikerült, vagy videó, egy kis részlet, a Studio 85, vagy nem tudom mi volt, 82 persze, 82, és abban volt egy interjú, amikor a Wagnert kezdtem, és akkor azért csinálták velem ezt az interjút, és pont Ekusz volt, és akkor megkérdeztek a Darvast is. És akkor az Iván elárulta, és ezt én nem tudtam. Én vagy akkor láttam ezt a híradót, de nem, mert akkor én el voltam szállva, meg nagyon beképzelt voltam. És akkor és most így látva így idős fejjel, Iván elmondta, hogy nem rám gondoltak, amikor ezt a szerepet adták. Két hétig ellenem volt, nyíltan nekem is megmondta, tehát meg is mondta, Dezső nem is védett engem, hogy nem rám gondolt, amikor ezt a szerepet, túl magas vagyok, nem vagyok jó. És effektíve ottan furtak a kollégák, legalább két hétig tartott ez a... Mert nem engem akartak, valami mást képzeltek el, és én ezt éreztem, hogy valamit nem tudok áttörni, tehát nem színészileg még nem voltam akkor felvértezve. És akkor a Dezső hagyta, hogy én kínlódjam, és ez egy híres sztori, ezt már elmondtam, én azt álmodtam éjjel, hogy fölpofozom a Darvast. De nagyon hogy hát azt szórakozzatok, de hát a Benkő Gyulától kezdve mindenki jött, tudod, a bolond az így csinál, meg így, és mindenki instruált, és mondom, hagyjanak már engem békén, és ez odáig eljutott, hogy álmomban. És én így mentem be másnap, hogy én fölpofoztam az Iván. Hát akkor én 27 éves voltam, és akkor úgy mentem be, és pont egy olyan jelenet volt, ahol nekem ki kell borulnom, tehát ez a véletlen, és akkor oda csaptam a padot, mert házi színpadon próbáltuk, és akkor kijött belőle minden agresszivitás, amit éjszaka álmodtam, és kilométer az ajtón, becsapom, hát a színpadon nincs ajtó, de hogy ki kell mennem, és utána kell kiabálnia, hogy jöjjön vissza, és akkor visszajövök, mondom, miért nem kiabál utánam? És ledöbbentek, mert nem látták ezt, nem tudták, hogy mi, valami föltört belőlem, de eddig ott látták, hogy ott a nyámnyagok, nyínyegek, és most hirtelen megszületett valami abból az éjszakából. És jó, bocsánat, mondták, és onnantól kezdve, és is emlékezett erre a pillanatra, onnantól kezdve segített, és minden megoldozott, nagyon sokat segített az Iván. Csak úgy értem, hogy egy ilyen handicappel indult az egész, és aztán elég sokáig tudtuk játszani, hál' Istennek. De hát én mondom, rengeteget tanultam tőle, hát ez egy ritka pillanat egy ember életében, hát ez a mázlim. Ilyen emberekkel, és hát a Kapás Dezsővel, és hát a Tábori Nóra, Benkő Gyula, hát fantasztikus társulatot, nem, csak Ekusznál maradva, még be. Remélem, azt már tudod, hogy kiváló voltál. És én annyit olvastam hozzá, hogy így mondjam, rengeteg előadásban láttam, de a filmen én szinkronizáltam Richard Burtont. És azért ugye, hát mondjuk Várkonyi idézve, a színház csinálja a színészt, és mondjuk a szinkron, hát az ehhez képest a segédmunkák kategóriájába tartozik, csak ezeket a világnagyságukat, mikor szinkronizáljuk, hát nem illik fölgyöngíteni, és ezeket tényleg öröm, mert nem mindegy, hogy mit látsz. Ennél maradva csak könnyítésén, tehát az egy fantasztikus dolog volt. Na most én ez alatt a két hét alatt, amióta a pályán vagyok, a mai napig nem szoktam le arról, hogy nézek színházat, hazánkban és a világban mindenhol. Na most olyan szerencsém volt, hogy mit tudom én, New Yorkban például láttam a Shylockban Dustin Hoffmant és a többi, aki nagyon rossz volt. Szóval félreértés, nehézség, ez egy nagyon fura dolog. Elizabeth Taylort a Kisrókákban és nem tudom mit, és Ian McKellent is, aki csodálatos volt, és közvetítésben láttam a Richard Burton Hamletjét, meg a Peter O'Toole, ők ugyanolyan... Az a Gilgud volt, Gilgud rendezte. Igen, és ők ugyanolyan jó volt. Na most csak erről ennyit, hogy ugye, na most ugye Darvastól kezdve sokakról elmondhatnánk, és tehát azért nemzetközi filmben is játszottál óriási szerepet és egyebeket, hogy elképesztő színészeink voltak, és tulajdonképpen képességben most is vannak, és hát a megbecsülés, meg a nyelv, meg sok minden már. Szóval elképesztő. Hát a Darvas egy világnagyság, a Garastól kezdve sorolhatnánk akárkit. Tehát elképesztő képesség. Most ennél a méltán világhírű Dustin Hoffman, aki elképesztő dolgokat csinált ugye filmen. Én láttam ezt az előadást New Yorkban,
Peter Hall rendezte, aki hát azért nem akárki volt, és bejött ez a világnagyság, bejött egy alacsony ember egy nagy színpadra, és nem volt jelen. És megengedett magának, nem tudom, fent a kést, a talpán, meg egyébek, biztos, nem hiszem, hogy ezt a Peter Hall azt mondta, hogy ez így legyen, hanem a sztárhelyzetből ez valahogy így alakult ki, és körülötte hozzá képest ismeretlen angol színészek megették reggelire. Szóval, hogy egy milyen érdekes dolog, tehát a színház, ez egy teljesen más dolog, és Ivánra visszatérve, aki, és azt mondták, hogy persze, hogy a filmen úgy, a pofákat vágunk, meg minden, de hát a színház. Szóval ez azért ez egy más dolog. Hozzátartozik, hogy már Burton-t mondtad, én nem akartam mondani, hogy amikor forgattuk, akkor én meghívtam az Ekuszra. Igen, a Wagner filmet forgattuk, és eljött megnézni az Ekusz. Ott utána egy sorban, senki nem hitte el, hogy ki az ottan. Nem hitték el, mert nem ide, hogy jön a Pesti Színházban, és eljött, és följött, és Ivánnak azt mondta, hogy jobb vagy, mint én. Azt mondta az Ivánnak. Az Iván nagyszerűen beszélt angolul, és mondta neki, hogy jobb vagy, mint én. Emlékszem. Szóval tényleg világnagyságaim voltak képességben. Tanú vagyok. Egy kis pálya képet akarunk a mindkét művészről felvetíteni. Ki lesz a bálanya? Ez 69. Igen, Tália Színház. Igen. Olvastam egy olyan történetet, hogy későbbiekben egyszer a tangó előadáson kapott egy szappant. Igen, ez egy érdekes történet. Nem, a bálanya előadáson kaptam, csak a Darvasnak mutattam. Hát ez óriási. Hát aki valaki elolvassa a harmadik könyvecskémet, ettől nem lettem író, és nem azért hoztam, mert árulom, és nem tudom micsoda. Ebben is benne van a történet, emiatt a fénykép miatt hoztam, Keltéva megtalálta, hogy itt a próba kezdésről csináltunk rólunk egy tangó ide. Szóval ki lesz a bálanya? Évek az, hát ugye itt az előbb beszéltük, hogy kint beszélgetünk arról, hogy senki nem sír vissza semmit természetesen, de például az acéli kultúrpolitika alatt, és Ivánhoz is kapcsolódik, hát a mostani zűrzavaros viszonyokhoz képest, anélkül, hogy bárki visszasírna mindent, hát szakmai szempontból majdnem aranykornak számított. Tehát a Tália stúdió, mert a Kazimír ugye egy kiemelt színházi helyzetben volt, és ezeket a tiltott gyümölcsöket ott megengedték, Godóra várva, és ez volt először. Most 69-ben én játszottam. Itt olyan sikere lett aztán, hogy a Bite fősén is bemutattuk, Szarajevóba játszottuk, és nem tudom, eredeti pénz játszottuk, Nemzeti Bank engedélysorolatnál. Aztán a Vígbe is elővette a Horvai, és akkor az volt a felállás, hogy Tordi, Tahi, Hegedűsdé, én, ugyanazt a szerepet, és a Dömölki filmen is én vagyok, ott Haman, Őze, Cserhalmi és én. Tehát én háromszor, tehát én kolokválni tudnék ebből. És ki lesz a bálanya? És a Rozsek tangót játszottuk, és mivel előtte mindig benn voltunk, és kaptam egy szappant, akkor volt ez a, itt tudom én, hogy nem emlékszem, hogy gyöngyvirág szappa, voltak ezek a szappanok. Akkor még nem fa, vagy, de valamilyen, valamilyen, szóval, hát ez is mutatja a viszonyokat, hogy egy finomabb szappan az egy esemény, szóval lehetett ajándékba küldeni egy szappan. Na most én tulajdonképpen baromira megsértődtem, hát mi az, itt a koszos vagyok, hát ez küldi. És a következő volt a levélben, hogy a legvonzóbb bálanyának a két csaj a harmadik sorból. És vagy nem tudom micsoda, és hát rém történe, és az volt odaírva, hogy penge helyett telefonszám, mert tudik a cifra, a darab főszereplője, ez 56-nak állít emléke, tiltott szerencsáték, stb. És egy szappanba beletesz egy zsillett pengét, mosakszik, és amikor kilóg, akkor fölvágja az erejét. Tehát erre utalt az a dolog, hogy szappan helyett telefonszám. Vagy penge helyett, bocsánat. Mondom a Darvasnak, hogy kérlek szépen, mi ez a hülyes? És azt nézzük meg a szappanot. És tele volt karcolva a telefon. Ez a Tibikém azonnal hívott. Na most várjál, azonnal fölhívtuk a telefonszámot, nem vette föl senki.
ki lesz a bánanyát, játsszuk, fölhívom a telefont, kaptam szapat, minden Tordinak mondom, két nagyon jó csaj, üljünk le vele, üljünk le az Annába. Leütünk a két lánya, szevasz, mit isztok, penge helyett telefonszám, azt mondtam, menjünk föl a barátnőm lakába, most jön a rém történet. Fölmentünk a barátnő lakásáról, ott éppen egész jól kezdtük érezni magunkat, iszogatunk, dumáltunk, a két nő, meg a lakás tulajdon, és egyszer csak csöngetnek ki, és ezt halljuk az előszobában. Engedjen be, nem engedem be. Maga a házmester, van házkutatási parancsuk? Tordéval, hát ha ma visszaemlékszem, itt visszakezdtek barnulni, szóval hát valami elképesztő, magyarul a barátnő férjét körözte a rendőrség, az valami bűnöző volt, vagy nem tudom micsoda, bejött három nyomozó, amiből az egyik, hát ha a korabeli, mi van most, Bors vagy egyebek, hát két hétig lettünk volna a címlapon, szóval nem tudom micsoda, és Kozák László színésznek a fia kezdő nyomozó volt, és bejött kísérés, és mit kerestek? Mi csak úgy erre jártuk, nem tudom, micsoda, és azt mondta, hogy tűnjetek el gyorsan, na erről is megemlékeztem, tehát innen van a telefonszám. Hát borzasztó. A nyár? Verocska, igen, ez az egész előtti időszak, ez arról híres, hogy én fölmondtam a Várkonyinak. Én 78 tavaszán fölmentem hozzá, és mondtam, hogy tanár úr, én a főiskolám, ő volt a rektor, hogy én ezt tovább nem csinálom, mert három évig vagy négy évig ilyen kis szerepeket játszottam. Hegedűsnek játszottam, Werther főszerepeket, együtt végeztünk, és én nem játszottam semmit, mert hát, hogy nem voltam eléggé jó még színpad, de én ezt nem is. És a lényeg az, hogy négy évig nem is mondtam, hogy én akkor itt hagyom. És nagyon meglepődött, hát ezt most úgy sem tudom elmondani, hogy ki volt akkor a Várkonyi, mert ma ilyen ember nincs. Mármint olyan potentál, szóval olyan fontos. Hát olyan szakmai nagyság. És akkor neki azt mondja egy 26 éves, hogy én fölmondok és elmegyek. És azt mondja, mi? És akkor nem tudott ő káromkodni, nagyon szeretett volna, és mindig most nem tudom utánozni, hogy bassza meg a picsa faszba, bassza meg. És minden kitolódott, hogy bassza meg a picsa, menjél haza, és minden kirúgott, és nagyon megalázó volt, de szóval kirúgott, és nagyon megalázó volt, és hazamentem, és akkor Gyimesi Ági egy legendás titkárnő volt a Vígszínházban, és akkor egy három napon fölhívtak, gyere be a példányért, mondom, milyen? Hát a nyár példány, mondom, milyen? Hát a főnök fogja rendezni ősszel, és elővette a nyarat, amit ezt megrendezte még egyszer, csak azért, hogy mert ő is úgy érezte, hogy akkor, és be akartam bizony, és mindig azt mondta, hogy szúrd át a pauszpapírt. Tehát lehetett valami, hogy nem jött le, amit csinálok a színpadon. És akkor ebben az előadásban volt, hogy a végén felszaladt, amikor a vége volt az előadás, szóval átütötte a pauszpapírt. És ezután kaptam az EQ-t. Tehát az Ivánnak is jogos volt az, hogy ő nem nagyon bízott bennem, mert valami miatt nem jöttem át. Ez a szerep már útba volt afelé, de ő mégis kevésnek tartottak. Na, ez egy legendás. És hát a Veroskát most tegnap előtt volt a emléktáblát avatásom. Ott voltam a Pannonia utcában. Ma is a Pozsony utca végén, és hát a Verocska, hát amilyen. Én meg azt, hogy ez először visszabb, hogy én nagyon vékony voltam, és akkor mondtam, hogy tanár úr, én nem vetközöm, mert szégyellek. Azt mondja, hát vedd már le, hát ha azt akartam volna, akkor a Koncz Gábor játszol. Nagyon szégyeltem magam, hogy ilyen hírnyó vagyok. És hát a Verocskám, hát ez a kép azt hiszem mindent elmond, a Vera hát szerelmeseket járt. Szóval leutánoztuk a darab szerint a felnőtteket, és akkor még fiatalok. Ez egy gyönyörű előadás volt. Hát, és Verocskával, hát igen, de aztán partnereknek így nagyon sokat készítünk együtt. Na, ez te vagy. Jaj, ez a Tália Színház. Na most annyit azért mondani kell, mert mondtad, fölmondtál, na most én vagyok az a legbátrabbak egyik, aki a Kazimírnak fölmondott. Mert mi állandóan, szóval én a legnagyobb magyar vándorszínész vagyok, mert mindig szakmai szempontból. Tehát a dolog abban kezdődött, Iváról és tulajdonképpen a legnagyobb színészekről beszélünk, és valamennyire a korszakról, aminek önök szemtanúi voltak, mert látták ezeket az előadásokat, tehát itt nem magunkat fényezzük, ez azért valamilyen korszak volt tulajdonképpen. Na most két év vidék, már hideg napokon túl vagyunk, ide
próbafelvétel alapján nyertem meg, és hát ebben a három óriással, Darvas, Latinovics, Szirtes, Ádám játszani, és meg kell, hogy mondjam, hogy semmi olyan, szóval olyan, hát az, hogy nem lehetett rosszul rájuk nézni, tehát több lett az ember tőlük, tehát ez egy posztgraduális képzés volt ezekkel a csodákkal játszani, az egy dolog, de úgyis viselkedtek emberileg például, tehát nem azt mondta az Iván, hogy bocsáss meg, Andriskán, nem azt kéne csinálni a Tibinek, szóval nem ez volt, hanem apukám, mert itt közel van a kamera, nem kell. Szóval, tehát úgy segített, hogy fantasztikus. Mondjuk hideg napokon túl voltunk, érdekes, ezt ma már besélem, mint Páger Antal, hogy három filmből vettem a villámat, én a hideg napok című gázsiból vettem az első lakásom beugróját, hát pedig nem milliókat kaptuk, 10.800 forintot kellett befizetni egy szövetkezeti garszon lakásra, és azt megkerestem abban a filmmel, a Ivánék 15.000-et kaptak, igaz, hogy 2 forint 70 volt egy liter benzin. Na minden. Én szóval ilyen lehetőségek, és rólam szólt Kecskemét egy darabja, és voltam egy 20 éves srác, és elszerződtem Veszprémbe. Fölmondtam Radó Vili bácsának, aki ezt a csoda volt, megértette. A Mór nem akart fölmenni a Nemzetibe, és azt mondta, Mari, neked el kell menni, mert tovább kell lépni, stb. És elszerződtem Veszprémbe. Ez most csak a Kinek mondtunk föl című dolog. Mert Horvai rendezett, Horváth Jenő rendezett, és hát elképesztő egy tagozatú porózé társulat, Spányi Kévától, Táncos Tiboron át, Bicskei Károly, Fogarasi Mária, Margita Jági, Csomós Mari, Peszléri Utka, Balázs Petr, szóval fiatalokból, és hát ez volt egy vidéki szín. És többek között három szerepet játszottam, és onnan szerződtettek Budapestre, most van a történet. Német László apácaiban én voltam német. Csak annyi lábjegyzetet kell adni. Muszáj, hát mert az Iván lábjegyzetéből, hát hogy a korba legyenek, a korba legyenek. Különben Lábjegyzetek című könyve irodalmi alkotásként is elképesztő. Na minden. Szóval Németh László apácai tájon játszottuk Székesfehérváron, Bot Béla volt a Nemzeti Színház igazgatója, leült megnézni az előadást, kopognak, szó, jó napot, Bot Béla vagyok, tetszett, hétfőn jöjjön föl, le van szerződtetve. Úristen, hát azon a, hát Pest jelentette a világot jelentő deszkán, azon az éjszakán nem aludtam 2 hétig, fölmentem hétfői szünnapon, avar, törölcsik, itt fog öltözni, izé, fölmegyek, jó napot kell, üljön le, mennyi a fizetése? 3200 forint, ennyit kaptam volna, ott maradok, sok pénz, szó se lehet róla, bérfeszültséget okoz. Hát mit fogok játszani? Azt mondja, nem tudom. Ez a tróger fiatal ember akkor fölállt, azt mondja, hova megy? Hát sem képzelj, itt maradok, nem tudja megmondani, mit játszom. Fölálltam, lementem, aláírtam a szerződésemet, mert a szakma nem érdekelt, és csoda színészek ott üldögéltek, mert az van beírva a személy, jó, képességű fiatal emberek statisztáltak azért, mert nem érdekelt. És ez elterjedt, hogy a Bot Bélát ez a gyereke, azt mondta, hogy nem. És a Kazimír már nem személyesen, de üzent nekem a Marton Lacival, meg a Kővári Katival, és el voltam kezdve, mondjátok meg a főnököknek, hogy én tagnak nem jövök ide, csak színésznek, mondom, ez kész. És fölhívott, hogy hívjam föl. Május 1-e volt, soha nem felejtem el, dög meleg, azt ott nagyon büszke volt, hogy a színész válogatott tagja Kazimír, és ott edzek a elektromos sportában, gyere oda, fölöltöztem érettségiző ruhába nyakkent, majdnem megdöglöttem, anyám azt mondta, hova mi elmondom a dolgomba, meglátott, az hogy nézek ki a puskám, hát mondom, szerződési tárgyalás jöttem főnök, odaadta a törölköző csnit. Nagyon jó színház volt ez kezdetekkor, ez az akkori tálalja színház, és aztán a Kalevalán kívül előkapta ezeket a telefonkönyveket, és én rá, ilyen karagőz, klusingura, és vagy sok szöveget mondott az ember, vagy keveset, de semmi jellemábrázolásra nem volt szükség, és az ő bátorságához hasonlóan Kazimír Károlynak fölmondtam, és elmentem a József Attila színház, és onnan már szerződtetett a Nemzeti Színház színésznek. Köszönöm. Itt csak egy sztori az Ivánról, hát ugye börtönszakértőként is részt vett a dologban, ez különben Fölép Pasaréten építették föl, és azt mondta, hogy Andriskám, nagyon steril a cella. Adjatok valamit, és akkor hát mindenféle figurákat megengedték, neki is őt megköszönték, hogy falra és ajtóba
vésett és rajzolt, pedig nagyon steril volt. A könyvében gyönyörű, amikor leírja, hogy újra forgatott abban a cellában. A lábjegyzetet valahogy próbálják megszerezni. Néha lehet fantasztikus a antikvárium.hu-n, néha van egy-egy példát. Én is mindig megveszem, hogyha találok egyet, mert mindig odaadom valakinek, és nem adják vissza. Ki kéne adni, nem tudom. Elképesztő. Az egy, mint írás is, tehát az a méretete intelligencia, ami árad az Ivánból, és az a stílus, ahol tudta ezeket mesélni, ez hogyha látják, vegyék meg, nem kerül a sorba. És ugye, amikor bejöttünk, itt van most a három emlékszobája, és az 50-es évek, hát ugye gyerekként, hát a Lilium és a Pécsi Sany is minden, és hát elképesztő alakítások, és számtalan filmben, és mindenhol, és hogy megadatott, hogy ezzel a csodával, többek között a másik csodák mellett, színészként, és már nem is pályakezdő színészként, egy színpadon lehetünk, vagy filmekben, vagy egy nagyon nagy dolog. Lilium Firól jut eszembe, amit mondtam, én gyerekkoromban 100-szor láttam a Lilium Firót. És akkor én a Porolón eljátszottam az összes szerepet. És aztán összekerültem a Darvas, és hát a Víg Színházba kerültem, bár engem akkor hívtak pont a kaposvári induló színházba, nem tudom, mi lett volna akkor, hogyha én oda megyek, de hívtak, akkor kezdődött a kaposvári színház. Akkor még semmi nem volt, tehát nem lehetett tudni, hogy mi lesz. Tehát akkor ment ott a Serveny, de szóval akkor kezdődött. És én mondtam, hogy a Víg Színházhoz akarok, mert én ezekkel közel akarok lenni, Bulla Elmához, Fáriatot. És akkor az E-pluszt játszottuk, és akkor már megszoktam a Darvas, tehát rengeteget darabba játszottunk, nekem olyan volt, hogy mindjárt találkozom vele, tehát ezeket már rég elfelejtettem, és emlékszem, hogy előadáson pedig eléggé feszes előadás volt az E-plusz, így nézett rám, és mondta a szöveget, és egyszerűen leálltam. És ezt ő észrevette, és aztán valahogy sikerült folytatni, és kérdezte, hogy mi bajod van? És mondom, hogy hirtelen ott voltál fiatalon, mint Lilium fi. És akkor azon úgy eláttam, hogy tulajdonképpen a Lilium fival játszom. De ez nem körülbelül ez a századik előadásom volt, igen. Hogy eladás közben hirtelen, és a nézet, a szeme ugyanolyan fiatal volt, ugyanaz volt, nem tudom, amit én mondom, hogy kívülről tudtam minden egyes részletet. És hát mondom, hogy ezt csak lefelé kiálltam. Egyszerűen alig tudtam folytatni, mert akkor jöttem rá tulajdonképpen mélyen lelkileg, hogy én vele játszom. Minden jó, ha vége jó? Hát igen, ez érdekes előadás volt. Nem rólunk beszélünk. Ja, Makkács, hogy Margit elgézom. Az Iván. Persze, ne rólunk, mert még nem a minek rólunk van. Erre egyszer elhívtam, az Iván eljött, megnézte, a második rész nem nagyon tetszett neki. Ez érdekes, hogy a Bensáros is, aki tulajdonképpen a Lacinekem soha nem kedvelt, ezt elárulta, csak egyszer mondta rám, hogy jó vagyok, de soha mindig piszkálgatott engem, de jókat tudtunk beszélni zenéről. És például, és az évadról mondta, hogy megint a naplójában, és most olvastam, nem mondta nekem, hogy kiabál, hisztizik, csapkodja magát, ezek a mai fiatal színészek gyorsan beszélnek, adanak, és ezt írta le rólam, de akkor nem mondta el, csak most az izében, csak erre. És például Darvas Iván dicsért? Önök kaptak olyan muníciót tőle, ami... Vagy ő nem volt egy ilyen alkat? Én nagyon érdekes, bocsánat, nem tudom, mik a tapasztalat, én ugye hosszú évekig játszottunk el ezek az óriásokkal, soha nem instruáltak. Nem hoztak olyan helyzetbe, hogy ő éreztette volna azt, hogy talán a rendező sem, valamit mondott, hogy Tibi jobb lenne úgy, hogy nem tudom mi. De nem úgy, hogy tényleg nem. Hogy szóltak a rendezőnek? Nem. Mondd meg a rendezőnek, hogy nem, tényleg a rendezőnek mondták. Tényleg nem, soha nem hozott. Szóval nem hozott soha olyan helyzetbe. Hát a Páger, hát elképesztő. Hát ugye Eugénius úr táncra perdő, a premiéren képes volt csiklandozni. Tánc közben, hát egy örök kölyök volt, és akkor, úgyhogy fantasztikus. És hát azért, hát a Sinkovics, ő vele is ugye nemzeti... Dicsérni nem csak arra, hogy visszamer, az, hogy egyszerűen csak azt mondta, az jó volt, ennyi igen. Volt, ez volt a maximum. De nem például... Emlékszem, a bocsáss meg szóval, hogy a Bulla Elmával játszottunk a Csóka családban, mi, és akkor
valahogy én nem is tudom, hogy vettem, fiatal főiskolás voltam, és elkezdtem dicsérni őt, mert imádtam. De, és mondta, hogy az milyen szép az a jelenet, mert ottam kis szerepet játszottam. És fölállt, és megsértődött. Ugyan már hagyd ezt az izés, hogy te meg a izére vagy jó, nem tudom, és kizem. Egyszer kikérte magának, hát nem fiatalnak dicsérni idősebb, nem illik. De csak azért mondta, hogy nem volt ez a vicinázban, akkoriban ez nem volt. Igen, de hogy ilyen, hogy azért nézték elő, fantasztikus, mert most a kezembe került, 87-ben jelent, én is antikváriumban vettem meg, a Csáky Jutka írt rólam egy riportkönyvet, akkor is a személyi számom, amit ragaszkodtam, hogy ide vagy besorolva. És megkaptam ebbe a antikvár.hu-tól, akkor 39 forint volt, most használtam 590, de nem ez érdekel, örültem, hogy megvan, és benne van, emlékszem, akkor nekem nagyon nagy élmény volt, a Rutkai képe, amire ráírt, és azt hitt, hogy elnézést, hogy a saját pofámra írok, de láttam a Don Carlost, és elvök kájúva, meg a deficit, de ott volt be, szóval hát, és hát ez egy életre szóló emlék, meg játszani, szóval nagyon nagy dolog. És hát tényleg, de most ennek kapcsán, hogy fényképek, sok mindenről emlékszünk, és itt ugye önöknek személyes élményeik is vannak. De Laci utalt rá itt a beszélgetések kezdetén, hogy a színészet az a tökéletes elmúlás. Szóval az először is egy ilyen, ezek a nagy előadások, amiről itt szó volt, ezek is csak aznap estére voltak érvényesek, mert mindig más diszponáltság volt, a saját nyomorúsága, a saját fájdalma, és önök is, a közönség is kell hozzá természet. És ilyen becsület szóra el lehet írni, hogy ki mekkora színész volt, meg valamennyire megőriz egy film, vagy filmszakot, azt látjuk, vagy ugye elmúlt 70-80-100 év, és akkor azért látszik, hogy a Kabos, meg a Páger, meg ezeket korukat meghazottulóan nem akármilyen szinten voltak modernek, akkor is, ha más műfaj, vagy egyebekbe, és nem is ez divat. Szóval, és el is felejtik, és ez így van jól, mert a mai fiataloknak kell remélhetőleg ilyen, vagy még jobb képességekkel megharcolni azokért az aznap estig, és az valamire való előadás soha nincs meg, az csak akkor van meg, mikor talán egyszer-egyszer tud jönni a Jóisten. Erről csak, hogy az Amadeuszról, én ezt később tudtam meg, én akkor nem tudtam, hogy az Iván nagyon el szerette volna játszani. Hát azt el is játszott. És tudom, de nem ő játszott, hanem a Tolkien akasztotta a Dezső, mert ő úgy gondolta, hogy Iván túlságosan, tehát hogy egy zseniális ember volt, szóval, hogy a kiszerűséget, hogy valahogy a Dezső úgy érezte, hogy ez nem az Ivánnak kell az ő eleganciájával, és nem ráosztotta. És ezt én nem tudtam, hogy ez olyan sebb volt az Ivánra, a többek között mondták, hogy ez is közrejátszott, hogy ott hagyta a színháza, és hogy évek után később aztán Alföldivel eljátszotta. De ő ezt nagyon jó előadás volt. Nagyon akarta eljátszani, és én ezt én nem tudtam akkor, hogy ő, mert én boldog lettem volna, hogy van egy ilyen széria, hogy mindent eljátszunk. Csak mondom, hogy ezt nem tudtam, hogy neki ez ekkora fájdalom volt, csak azért, mert most bekerült ez. De lehet, hogy ott gondolt rád, mert Alföldi Robi interjúktól kezdve személyes beszélgetésben elmondta Péter, hogy alig tudott vele megbirkózni, mert már, mint kollégával, nem vett róla tudomást. Igen. Ez egy, igen. De ez aztán nagyon jó volt. Persze, de ugye akkor te is hallottad. Pedig ő egy kedves ember. Teljesen, hát a munka az egy más dolog. Más az élet és más a munka. Csak mi marad meg az emberekből, hogy ezeken mindig annyit nevetek, hogy egy idős, hogy régen volt ez legalább, amikor ment az Őrült naplója, és akkor ilyen meghívtak különböző mindig társaságokban, ilyen érdekes ember voltam, és akkor eleinte még elmentem egy-két, és akkor egy ilyen grófnő volt, vagy nem tudom, milyen nagy családfa, és mondta, hogy hát ő azért imádja, és itta a sört, és azért imádja a Darvas, mert olyan gyönyörű rózsaszín talpa van. Mi van? És ő elmondta, hogy az Őrült naplójában, amikor benne ül a hordóban, és olyan szexis, neki szexuálisan volt a rózsaszín talpa, és azért járt, csak azon, hogy mit tudnak, mert tulajdonképpen színházban soha nem a szöveg marad meg. Nem mondatok maradnak meg, hanem mozdulat, ahogy visszanézett, ahogy oda csapta, hát és olyan felejtem, hogy a reszik a Kázmérba, a ládába belevágta a fokost, és kiment, és nem tudom, és olyan eleganciával csinált ezt, hogy például ilyen képek maradtak meg, mert szavak nem maradnak meg, esetleg kiáltás, vagy ilyen
érzelmi állapot, de mindig az, ahogy visszanézett, meg ahogy fölvette azt a koronát, mindig mindenki ebből marad, a mozdulatok maradnak. Igen. És a színetára fantasztikus volt. Na hát most színetár eltelt 40 év, vagy 45, Veszprémben rendezte a Víg özvegyet. Főhívott, azt mondta, el kellene lejátszanod a nagykövetet, az Zétát. Mondom, énekelni is kell? Azt mondja, kicsit. Na, második felvonás, két opera énekessel hat szólam. De nem égtem le. Ezeket átmertünk, ebben kívánni vágyom. Nagyon kedves, hogy ezeket kigyűjtötte ezeket. Ja, Slavomir Mozse rendőrség. Na, még egy őrület. Ez azért érdekes számomra, meg szinte a kapán... Nem akartam. Ja nem, hát semmi, Rozsák rendőrség, mert az életem egyik... Jézus. Na így megy el az élet, szóval tulajdonképpen a tempó tökéletes. Tökéletes. Nem, ez tökéletes. Már el is múlt, jó. Nem csak annyit, hogy éppen a amerikai útról kitoltak a műtőből egy kiszakadt porckorong, Schaefer Pásztor professzor, és telefonált a Vígszínház, hogy mi van. Hát mondom, hogy mi van, és mit tudom, 6 szerepet játszottam, és Rozsák rendőrséget el kell kezdeni próbálni, és emlékszem, hogy még javában Sánta voltam, és a Vígszínház a Váci utcában néztem a kirakatokból, hogy hát nem a harmadik Richard megy, mennyire vagyok még Sánta, és egy ferde színpadon rögtön elkezdtem próbálni, nem Rozsák rendőrség, nem tudom, hogy megérte. Félelmetes volt az Ádám, Szirtes Ádámmal dolgozni, mert ő azok közé tartozott, hogy meg volt a véleménye a mai modern színészekről, de ő ezt nem mondta, hanem benne volt a szemében, és soha nem felejtem, hát egy filmforgatás egész más, és nyilván neki a Hamlet nem én vagyok, vagy nem tudom, csak de az hát egy gyerek voltam, és a tekintetében, amikor játszadozott velem, hát olyan volt a szeme, soha nem felejtem el, mindig zavarba jöttem, hogy most komolyan, hogy viccel vele, vagy mi, körülbelül a sírásóból viccel, de ott volt a Szirtes is, hát én csodálatos szerep. Egy nagyon érdekes, egy mondat anekdóta, hideg napok, forgatás, Széchenyi Ferenc, csoda operatőr. És azt mondja, hogy viszont Musztert, nem engedtek Musztert, de nem is néztünk, csak ugye optikát cseréltek mindig. És azt mondta ilyen önérzetesen itt a úri színészek között, hogy kérem szépen, nem lesz ez így jó, amikor az én közelim következik, betesznek egy olcsóbb lencsét. Hát ez most jutott eszembe. Szóval ilyen volt, mert ez is egy vicces is volt, de komolyan is gondoltam. Az Anna Presso, az nem egy ilyen kuperáj volt, meg McDonald's, hanem az tényleg akkor egy kiemelt hely volt, és Iván az a megtiszteltetés ért, mert azért úgy nem voltunk olyan nagyon, később egy kicsit jobban lettünk, már úgy értem, hogy jobban lettünk, és akkor eladás után, hogy ígyünk meg Iván egy sört. És akkor mindig bementünk állni lehetett az Annában, és én arról emlékszem, hogy én mindig körülbelül csak egy negyed sört tudtam meginni, mert Iván a börtönben kigyakorolta, hogy hogyan lehet egy pillanat alatt meginni valamit. Tehát ott a hideg sör, még akkor lehetett ilyen nyugati söröket ott, tehát a 80-as években, akkor még az Anna egy kiállt, és jött, hogy egészséget, megyünk! Várjál, és soha nem felejtem, mert jó, kicsit vár, de már ideges volt, mondom, jó, menjél, jó, köszönöm, mert fizetünk, mert megtanulta a börtönben, hogy gyorsan, hideget, meleget, de így csak, és eltűnt a sör. Ez volt, jaj, nagyon írtam ezeket, ezek voltak a legjobb. Ja, meg állandóan kellett neki hozni, mert akkor még lehetett, a Wagnerben mindig kim voltam, és akkor este vittek forgatásra minden, és eladásra behoztak, és mindig hoztam neki a Spiegelt, mert hogy németül, meg újságokat, és ezt imádta. És akkor kezdődött a számítógép. Igen, azt se tudtuk, mit csinál. És ő már mindent tudott. Igen. Először hoztam neki könyvet, ilyen számítókönyvet. Tehát a számítógép, még tényleg semmit nem tudtam, hogy az mi. És akkor ő sakkozott, és akkor elmagyarázta, hogy ez ilyen sakkozó gép, meg nem tudom, micsoda, és éjjel-nappal a számítógép. Tehát ő már annyira ráállt arra, hogy milyen megtartó ereje volt ennek a színháznak? Mi tartotta ott önöket? Annyira jó közösség volt, jól érezték magukat, jók voltak a rendezők, jó volt a társulat?
Vagy mi volt az ami igazán oda te tovább maradtál még? Vagy én tovább maradtam, nem, eljöttünk mind a ketten. Nem, az, hogy nekem annyi volt, hát nem csak azért, mert hogy a Horvai abba hagyta, Kapás Dezső meghalt, Várkönyi meghalt, az összes olyan színész meghalt, akikkel én együtt dolgoztam, már úgy vittem a nagy színészek, és én nekem, én 99-ben jöttem el, de mondom, hogy 25 évig voltam, és én nem is gondoltam arra, hogy el fogom hagyni. Csak én találkoztam a Ruszti Józseffel, kipróbáltam egy másik fajta színházat, és kiderült, hogy engem ez nagyon érdekel. És mindig hívtak, és csak egy-egy szerepre mentem el, de utána már annyira kellett valami mást szerettem volna csinálni, és az a fajta színház egész mást követel, és ott még volt egy nagyon jó 10 évem, és aztán jött az Örkén Színház. Tehát én tényleg szakmai miatt mentem el. Azóta és aztán visszamentem, játszottam a Nórába, a Pisti a Vérzivatal, tehát és ott lakom, hát az a legnagyobb vicc, hogy oda költöztem, és utána felmondtam. De hogy és minden nap elmegyek ott a portás, és mindenkivel beszélek is meg, tehát az megmaradt, de mondom, hogy én csak azért mentem el, mert szükségét éreztem, tehát pont 45 éves voltam, hogy valami mást akarok csinálni, és ott nem lehetett, tehát egészen mást akartam, és azért vállaltam mindent. És nagyon érdekes, én bizonyos szempontból egy szerencsés alkat vagyok, engem toppingul az új helyzet. Na most én főszereppel búcsúztam ott, a Marton Lacinál játszott, a Sevilla Csillaga, Bánság Ildivel, Lukács, és úgy éreztem, de egy kicsit benne van, amit a Laci mond, hogy ugye elmentek ezek a nagy színészek, nagy rendezők, és rengetegen elszerződtünk. Tehát Darvas, Béres, Hernádi, Rutka meghalt. De nem, hát szóval elindult és elment. És akkor úgy gondoltam, hogy egy kicsit szabadabb leszek. Nagyszerű éveket. Talán a legfantasztikusabb, legtermékenyebb éveimhez kaptam ott lehetőséget. A mai napig a szívem csücske van, de nem dobog meg a szívem, ha elmegyek ott, de a többi színháznál se. Megnézem, örülök neki, a Katonába egy órára nem hívtak, és csodát látok, boldog vagyok, és átra megyek, de Pintér Bélátok, ez van. Szóval bennem nincs ilyenfajta visszanosztalgia nincs, és soha nem sértődött emberként mentem el, vagy mellőzött emberként mentem el. És például, hogy jól jártam ilyen szempontból, és akkor Sík Feri volt a Nemzeti Színház művészeti igazgatója, és azt mondta, hogy gyere hozzánk, és mondom, Feri, nem jövök. Azt mondja, miért nem? Mondom, szörnyű, mit mondok, nem vagytok jó színház. És nem sértődött meg, vagy lehet, hogy megsértődött, de azt mondta, akkor is gyere, és számlával gyere. És lehetőséget, és szerepre és rendezél, és ott sok darabot rendeztem, amitől én sokkal jobb rendezőkkel szeretek dolgozni, csak tükröt tudtam mutatni színét, még Agárdi Gábor is elfogadó sok minden. Szóval lehetőség lett erre. És hát a mai nap is, szóval végigjártam azt a bukdácsoló utat, amit nem döntöttem én mindig jól, de nem vagyok az a típus, aki nyalogatja a sebeit. Tudjuk azt, hogy egyszer végleg, sajnos végleg elmegyünk, de még addig mindent újra kezdhetünk.